Sziasztok, Pokornilia vagyok. Nem vagyok szakács, de nagyon szeretek főzni és enni is. Főleg olyan ételeket, amik ezerízűek, gyönyörűek, illatosak, színesek. Ennek minden van, és cseresznye, és eper, és hab, és krém. Kóstolok egyet. Chips! Hát ez nem úgy néz ki, mint az iskolai répa főzelékek. Meg is kóstolom. Ja, ezt a hangot vártam. Eltűnt a kis kanalam, de nem megtaláltam. Yes! És mennyi idő van még? Istenem, hogy lehet valamilyen finom? Tartsatok velem az Eco Family YouTube csatornáján.